Na sziasztok srácok! Ez új gyönyörűséges videó, én vagyok a kameraman, itt van megint a barátom. És remélem, az előző videót fel tudom rakni, mert ugye nem bírtam kirakni mégse. Mert még mindig nem... Meg ide köpött valamit. Wow, oh, wow, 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 wow. Márka, ne ugass! Srácok, ezt hihetetlen milyen jó kesztyűm van. Ezt figyeljétek, én milyen profi MTP-s vagyok. Áú, fingottam. De csak a Rage Bait volt, nyugodj, tudok jobbat is. Pizza néni. Daniki, megyünk a terepre? Most nincsen és most látjuk, hogy ott van kutya vagy nincs. Tudod, ahol útkor voltunk, a földes út. Na srácok, úton vagyunk a első helyre. És nagyon fun lesz, figyeljétek. Itt tanéval bemutatom a srácoknak a helyet. Szóval, hogy onnan indulunk, onnan, legvégétől, ott egy ugrató, vagy mi ez, a bukkanó. Ott leugratunk, itt is, oda fel, ott le a kínai boltnál pedig ott ugratunk. Szóval lehetünk is. Álljunk bele. Na srácok, próba egy. Egy. A második. Nice. Majdnem kimondtam. Ez szívás. Hop, hop. Nice. Srácok, ott egy rendőr. Most lehet szívás van. Vagy a közúton izézzünk. Szóval, ja. De próba. Na, mindegy srácok. Második próba, előtte elindul. Ebben nekem majdnem esés volt. Elcsesztem, mindegy. Baszd ki. Hopp. Hopp. Srácok. Nem sem rossz lépcsőzni. Mi az? Na mit? Cobra Kai Fanboy Simulator. Na. Nice. Hopp. Na srácok, ez veszélyesebb lépcső. Bazd meg. Na srácok. Hoppá. Nice. Gyere! Nagyon nice. Na srácok, ez tök jó. Na srácok.
Most direkt lassan megyek, most legyen több erőm, majd ugratni. Videóra veszem az egészet. Na, ilyekesnek. Nice! Hoppá! Nice. És hát az untrik egy jártott házat, látjátok milyen szép? Nem. Múltkor itt voltak bent emberek, meg egy kutya is. És azt figyeljetek, ott egy kis tuk-tuk. Gyere. Mehetünk? Nincs ott most semmi. Azt ne kárunk, hogy már megy a videó. De kurva, nem, az nem jó. Ja, jó, onnan ugatnak. Nem vesz. Nem. Az teli van kutyákkal, te hülye. De itt nem volt hibájuk az, mert teli van kutyákkal. Azt a bokrot én kicsit figyelem. Azt a bokrot figyeld, mert tegnap ott volt egy kutya. Ami ott van. Fú, geci. Amúgy ez így veszélyesebb félel, mert nincsen itt senki. Hát pont nem jó. Mert akármi történik, senki se tud minket megvédeni. Ott ne zörög, Dani, basz meg ott nem menj annyira, mert ne ordibálj. Mert tegnap ott volt egy kutya. Én ezt megvárom, hogy elmenje. Sem megyek. Csak feljebb pusztul a sapkám. Mi? Nem, menj igazán. Semmit nem hallok. Elbújt. De itt lassan menjek, geci, mert bármikor előjöhet attól. Patyizás. Szerettek patyizni. Ó, nagyon nice. Na, menjünk most annyira be. Most nem menjünk, Dani, annyira befele. Ma egy kicsit ijesztő. Jobban. Amúgy szerintem mi erre hittük azt, hogy kutya. Valami van. Azt hallom. De nyik. Na srácok, indulunk tovább. Van egy kis pihenő, menjél barátom. Azt Garamai Madundun. Nem menjünk annyira be, tényleg, mert ki tudja, mi van beljebb. Ki tudja, hogy rám szorod ISO speed, vagy nem. Mert akkor szívás van. Jó, fordulj. Te rohadt csüket vagy. Arra kutyaugatás, gyere. Ez szarötlet volt. Esküszöm, kutyaugatás. Menjünk, geci, most nem kell félni, hogy elbaszódunk, geci. Srácok, kutyaugatások. Itt szívás van. Hopp. Kurva fárasztó amúgy.
Elég, hogyha ennyire kijövünk. Várjunk egy picit. Érnek ott buzik. Ott Jönnek a niggerek? Igen, ott repülnek. Most csak ennyi. Fúj, jön ki a taknyom. Fúj. Mindjárt fel fogom nyomni a taknyomat, várja. Fúj. Ne nézz rá a számra. Gyönyörű. Lóg ki a taknyom szó szerint. Hell yeah! Geci. Most rohadt szaros lett a kerekem. Fúj, sós a taknyom. Sziasztok srácok, a videónak ma ennyi lesz, mert niggerugatásokat hallottunk. És letisztítottam így gyorsan a kereket. Videóba, jó. Alsó speed, ne ugass! Gyere Dan, menjünk el egy parkba, oda az a parkhoz, ami játszótérhez, és visszanézzük a videót. A srácok, a legnagyobbak. Faszom, faszom, akkor el. Ezt speedrunolom. Nagyon fárasztó. Bartos féle csimpi. Bartos? Vagy itt. Egy plusz beleakadtak. Persze itt lesznek Viktorék, akkor ott a park. Hát sziasztok srácok! Akkor elköszöntünk, mert most én fogok nézni a videót. Sziasztok!